Na, üdvözlöm a kedves nézőket! Április 24 péntek, 11 óra múlt 12 perc, hát nem sikerült elhagynom a várost, avagy Érdet, és beérni Pestre ebédidőre, úgyhogy elkezdjük Érden a melót, és majd átkocogunk Pestre, hogyha itt leülnek a helyzetek. Szerencsére nem olyan, mint a tegnapunk. Most, ahogy bejelentkeztem, már kaptam is a rendelést. Úgyhogy zúzunk. Zárokat nem ellenőriztem, de nagyon nincs benne semmi, de ő vannak húzva. Aztán ne felejtsetek el lájkolni, meg egy feliratkozást bepöccinteni, mert ingyé van. És hát az első 1500 bejutó között lesz majd valami. De jó, hogy kikaptuk a pirosat. Hát a könyv tele van. És le sem megy a cucli. De, most megy be. Hát ott akkor bal szerencsésen kezdünk, megváratjuk a rendelést, illetve magunkat. Eltelessünk egy szinttel. Mindig legalább melegszik a motor. Jó kérdés, honnan fog jönni. De őre a bal oldal tippelem, mert nem látok sehol semmit. Pár év lesz, hogy még ezt megjárjuk. Komolyan, hol van a vonat? Jobb, hát jobbról tuti nem fog jönni. Azt a pont egy elvonatot fogtunk ki, az pedig szopó. Azt cumbandli. Most kellett volna átszökketni. Annyi az idő, és amilyen fekvőben itt fogunk még egy vonatot. Kb. Ott jelző, hogy vége. Mázlink van, jó, helyes. Legyen függőlegesre, megkapjuk a fehéret, azt mehet. Legalábbis csűnjön el a piros. Na végre újra mozgásban, ezt szeretem. Egyszerűen gyűlölök futárként állni. Na nászere, ott a kollega is. Ennyi bennye, megfogadom ő sem, neki berötyög. Neki tudja. Nyom mindjárt egy balost. Hát akkor nem mindjárt, hanem hónap múlva. Recsegünk tovább. Ez ugye nem kell beengedjenek. Bemegyek magamtól is. Meg bemegy a dzsumbújba, akkor még nem edzett, vagy megy a sushihoz. Vagy ahogy hívják a tájkajárdába. Akkor én megyek csak a Mekibe. Mi történik itt, kérem? Akkor azt mondd le hamarabb, hogy ide tilosba meg akarsz állni. Semmi baj nem. Én aztán nem bánom. Nyugodt szívvel. Csak szóljál, hogy ki tudjalak kerülni. Na de jó, azt ki kell engedjük a Szuzit.
Ha te meg telefonál, akkor nagyon telefonál neked ezt az ülésbe. Bosszantjuk magunkat vele. Azért kell figyelni, viszont a Suzy, japva. Egy gyilkossági kísérlet. A number one. Érd, péntek van. Ezt már szeressük. Van egy iránytól. Csak egy rendelés volt benne, úgyhogy az úgy nem olyan sok. Meg a kollega is vitt egyet. De egy érdekes, hogy nem olyan sok. Csak 2 volt bent. Igen. Ezt dobjuk már át. Közke. Nem mindegy. Gyönyörű szép időnk van. Ezt meg kell hagyni. Közke. És meg el is engednek minket. Jó kis péntek. Menjél kollega, menjél. Nekem van elsőbségem. És valami újonc fiú, de 2 táskája van, ő se bízza véletlenbe. Egyből Foodora és Voltos is. A Foodora mellett nehezen nyomod a Voltot. A Volt mellett könnyebben nyomod a Foodorát. Vannak ilyen rássórák, de nem érdemes 2-t egyszerre nyomni. Nem tudsz annyival többet keresni, és az egyikből ki fognak rúgni. Látod, kollega? Azért nem kell úgy sietned. Én is nyugodtan beférek. Ő is voltozik. Rózsaszín Tafi, ne tévesszem meg. Ismerem, voltozni szokott. Többnyire. Nem számít a táska, főleg itt agglomerációval, nincs olyan konkrét voltos franchise, amiből csak volt, és ellenőriznének. Meg nincs is idejük ennyi embert ellenőrizni. Ami nem terjed ki a hatáskörük. Csak legyen egy normális ételt a hordó táskád, és az elég. Őszintén szólva. Csak nyilván amikor regisztrálsz a Foodoránál is, meg Voltnál, vagy akármilyen cuclinál, muszáj, az egyiknél muszáj bemenj és átvedd a felszerelést, addig nem enged az applikáció dolgozni, a másiknál meg le kell fényképezned a megérkezett cuccaidat, na addig nem enged dolgozni, hogy megvannak-e. De onnantól meg már kutya se nézi. Készük az első KP-s rendelést a héten. Még sokat nem dolgoztam, úgyhogy nem nagy csoda. Hát amúgy hóvége van, szóval jelen így elkezdődnek a KP-s rendelések.
meg is jöttünk. Mehetünk is tovább. Most már nincs nagyon váltópénzem. Az baj. Az igen, de legalább egy helyről kaptuk mind a kettőt. Kis cica meg megmenekült. Honnan jöttem? Hol vagyok? Riminyáki fele jobban járok. Arra nincs lámpa. Na, akkor most megyünk a tájcucbiba. Hát az Opel után mehetek teljes mértékben, fasza. Kicsit hamarabb jövök, akkor még jobban jön ki a lépés. Az a jó, hogy ebből az étteremből always az összes rendelés mindig elkészül. Szinte időben. Szóval nagyon jól csinálják. És a péntekhez képest, hogy dél van, egész laza a forgalom, ennél sokkal káoszabb szokott lenni. Itt volt egy Tesla. Bár én a keleti márkákat jobban kedvelem, mint például a BYD. Nyugati márkákból egy, ami a szívem csücske, az a Dodge Hellcat. De ennyi. Megoldjuk, gyerekek, megoldjuk. Ja, nem is itt kell kimennünk, most megyünk, majdnem megint a Meki fele mentünk. Tyútyú, nem oda megyünk. Majd ezt megvárjuk. Szélére húzódunk, amennyire tudjuk. Végtelen ember kitalálja, hogy most akar átmenni. Hát az az öreg bácsi, ez direkt azért állt itt, hogy hosszabbítsa a dugót. Hát tudod, a hölgy az okos. Az nem az ember előtt áll meg telefonozni, hanem még jóval előtte, hogy ne legyen félreérthető. Na, fussunk be a kajáért. Zsutty. Mind a kettőért. Azt cserélem, kell vinni a tatyit. Ó. Nincs benne az első beleves, ez már profi. Ezt becsukjuk, majd csapkod a húzattól. Sziasztok! Ali, az egyik a 773-as, másik egy mindjárt mondom, egy pillanat. 771-es
Ebből van leves kettős. Oksa! Közke! Szia! Sok szuper. Nem úsztuk meg, lesz levesünk. Ta-ra-ta-ta-ta. Scooter delivery. Nem Peter. Menjünk madárkodni. Hát lehet, hogy bele tudom rakni, de minek szenvedjek, inkább leveszem. Az 5 másodpercen nem múlik semmi. Na, tudod, kibe akadjál bele. Vagy kössé bele. Egyszer. Kétszer, és pont kitört mind a nem. Ne bakker. Megoldjuk, akkor viszont így lesz jó a Tetris. És ha így rakod a tatyit, nem vízszintesen, vagy másik pózba, akkor a nagy szelekből ilyen 70-80%-ot megspórolsz az oldallökésekből. Az, hogy szemből, vagy hátulról fúj a szél, az rész probléma. Az oldalszél a veszélyes. Így meg megoldottad ezt a problémát. Ha csak nincs hurrikán. Lehet azért hurrikánban. Nekem sima motok. Vagy mondjam, táska nélkül is pusztulat van. Közben nézzük, hol megyünk, kb. Ugyanoda vissza. Ott a gyalogos megoldja nekünk a problémát. És akkor úgy mehetünk is előre. És ne kelljen ez a plexi. Fölfele kellett volna menni? Ne bocsáss meg. Esküszöm, másfele mutatott a Jeepó. Na mindegy. Előtt forduljunk meg, de jobbat tudok. Elmegyünk jobbra. Szar a jobb szélre. Csak középen jó. Szétnyomta a busz. Na, megyünk az opciónál. Ez hasonló érkezés, tökéletes. Kicsit megjáratjuk a kaját, ami baj legyen. Kíváncsiak, hogy az előttünk lévő kocsi nem a Volkswagen, hanem ami előtte van. Ez merre akar menni? Meg ő maga se tudja. Sejtettem, hogy egyenesen fog tovább menni.
de fontos vezetően érdekes módon bizonytalanul kerüljük ki a nagyobb bukkanókat, nem adja népségbe a kajci. Ez csak a levesek éljék túl. Ennyi a kerülő most, amit itt oldalt megteszünk, meg amit egy kicsit ott tettünk meg, ez egy olyan 300-400 méter. Viszont most vettem észre, hogy nem hoztam magammal az aksi pakkot, pedig feltöltöttem. Úgyhogy a mai epizód csak addig fog tartani, még az aksi bírja. Szóval folyamatosan néznem kell, de még több mint 50%-on van, úgyhogy azt mondom, amondó vagyok, szerintem pont az ebédidőt átviszeljük vele. Úgyhogy lesz egy normális content. Na, lépjünk le innen, megyünk az űrös fel. Jó, már fél óra se telt el, és már kivittünk 3 címet. Na jó, nem, csak 2-t. Aztán, ja. Ez már egy átlagnak jó. Hát Pesten, hogy ez ilyen 5-6-ra emelkedik, vagy 7-re. Általában. Ami még jobb. Azért számot nézzünk, hogy biztos jó helyre megyünk-e. Hányas. Szó szerint az utca végéig jöttünk. Király. Pipa. Jézusom. Jézus, hol viszed? Nem is tudtam, hogy ott még van érd. Úgyhogy jöjj apa végig az űrös. Nincs kérdés. És még oda is ki kéne jutni. Sehol senki, szuper! Na nézzük csak! Faszom, virágzik valami. Folyamatosan köhögnöm kell. És pontosan nem köhög, csak csiklandoz valami a torkon. Megvársz, apa! Megvársz! Érti? Das ist Crest. Crestbe tartjuk. Viszonylag. Legalábbis olyan szinten biztonságosak maradjunk egymásra. Elkapott valami bogár. Igen, ez most nagy utazás lesz. De legalább örülök, hogy itt is van rendelés. Itt összegben jól fogunk kijönni a távok miatt. Mert ott is 6-7 km az átlagtáv, valamikor 10.
Pesten meg általában ilyen 2-3 a maximum. Ott általában egyszer látjátok, hogy elvisz, mikor halálfaszál, akkor van ilyen 6-7, tehát az meg a csúcs. Max tovább visz más színekkel, akkor az már ilyen rész utak. De na, Pesten sok kicsi cím, több pénz, a címek is alapból többet érnek, meg ugye ha több címet viszel ki, azonos idő alatt a hó végén ez neked halmozottan megtérül. Szóval több pénz, vagy kijössz ide, napi szinten nagyobb pénzet keresel, szóval hogy alkalmanként itt napi szinten több pénzt keresel egy ugyanolyan jó forgalomba, de hosszabb távon, havi szinten meg kevesebbet. Ennyi a lényeg. Több kilométer, több pénz, kevesebb kilométer, de ugyanaz a pénz nagyjából. Nem sem, sokkal, ott is több pénz, már a bónuszok azok odaadják. Heti bónusz van, havi bónusz van, heti bónusz 27 000, ha tényleg dolgozod a agyba főbe, ugye 4 heti bónusz van, az 150 címet kér minden héten. Az akárhogy számolom, az 600 cím. Te még 50-et rárántasz, mert jól dolgozol, szóval a heti 150 helyet csinálsz egy mondjuk legyen túlórázom, meg biztosra mész, akkor 157, 165-öt, 164-et, akkor meg vagy. Akkor pluszba meg vagy ilyen 80 000, meg 8x7, az 35, az 115 000, plusz jön a kompenzációs havi bónusz, az 65 000, akkor az már 170 000 bónusz egy hónapba pluszba, ez a bónusz az alapfizudon felül. Illetve még jön a 100 címenként 6-szor bónusz, ami nem tudom őszintén mennyi, mert még nem sikerült átad megkapni, majd megnézzük, de én gyanítom, hogy az is ilyen 5-7 000 forint az biztos ad a 100 címre. És akkor ha azt is beszorzott 6-tal, akkor az is egy 35-ös, nem tudom, 170-nél tartottunk, azt hiszem, nem elfelejtettem, de mondjuk 205 000 tudsz minden hónapban pluszba, bónuszba összeszedni. Igaz, hogy akkor dolgozol, mint a vakablak, de ha meg azt nézed, 200 000 forint bónusz minden hónapban, az egy negyed évben egy adózáskor 600 000 plusz jövedelem, és amikor ha így dolgozol, akkor átlagosan azért a 800 000 meg lesz, illetve legalább 1 milliót meg kéne legyen. Szóval kerekítsük fel 1 millióra. 3 milliót keresel, meg még 200 000 havonta, az 600 000, akkor 3 millió 600 000 keresel, ebből meg leadózol, most teszem azt 600 000. Szóval pont azokat a bónuszokat, amit így végig nyomod, azt az adód kb. A boltod adja bónuszba, hogy nesze, akkor ne adózzál, kifizetem neked, de akkor dolgozzál rendesen. Meg jól szervezd a napjaidat. Legyél pedáns munkaerő, és tényleg akkor odaadja azt ki. Akkor kijön a matek, és megkapod az adódat, 100%-osan kifizeti. És ez teljesen jó. Ott van a havi 1 milliót nettóban. Teljesen megéri. Szóval ki tudod úgy játszani, hogy a napi keresedeten, amíg ezeket eddig nézzük, a simán nettó legyen. És még több is, csak föl kell érni arra szintre. Tudod, ahogy kicsit olyan, mint az ilyen régi kormány Orbán törvény, hogy a gazdagoknak kevés adó, a szegényeknek meg nagyobb adó. Szóval így érted. Kijön egy ilyen bónuszrendszer, és teljesen jó. Megdolgozol érte igazából, szóval így csak a logika ilyen, de amúgy meg megdolgozol érte, szóval nem kereső többet arányosan, csak többet dolgozott arányosan érte. Szuper, mindjárt itt vagyunk. Ja. Nem tudom, hol menjek ki, de úgyis lejtő. Megállok itt először, az a tuti. Ó, tökéletesen kiszolgáltam. Egy csepp sem ment félre.
Ennyit számít a jó csomagolás. Hát ebbe a ruhásgyárba tudnak csomagolni az emberek. Pipa. Mondjuk ezt a térképet el kell rakni. Kenyeres parkért. De ez mit akar? Hát visszafele kell fizetni az utamat odáig. Nem mondod. Ott a kenyeres bácsi. Akkor Kádárnál le kell forduljunk. Sose voltam itt. Kenyeres park. Ilyen food truck, aha. Akkor lehet, hogy egyszer voltam. Tán. Gyulai tál, Coca-Cola, nem tudom mi ez a... Nem, gulyatál, hát valami gulyás, nem tudom, fogalmam sincs. Mi lehet a gulyatál? Vaszeg. Ez a lényeg, a Kádárnál meg kell cumpálkoljuk magunkat. Paros 26, ez a lényeg. A reklámnak itt a helye. Kap ki magad, apa nyugodtan, csak tovább megy a gázpedál. Az 50-et kapd el. Nincs mit, szívesen. Te is jól gyorsultál, úgyhogy nem panaszkodom. Üdv néked. Ilyen dongók repülnek a szemem mellett. Jajjaj, bizony, hát nem lehet csak úgy kitolatunk. Ez nem így működik. Ali, kollega, akivel nemrég találkoztam. Nem, Körinél. Nem ilyen durva, is ide kihozta a halált a kére. Voltasként. Meglepő. Mondjuk mindjárt dél van, azt gyanítom megint el fog tűnni a forgalma fenébe, Érdről. Attól függetlenül most elindult magasba. És nincs panasz. De rosszak itt az utak kívül. Jó kis food truckot keresünk. Pénteki hangulatom van, attól függetlenül, hogy holnap után dolgoznunk kell. Na, akkor viszont bejövünk Pestre a hétvégére. Egyet. Ilyen hosszú az utca azért. Jó nekünk van egy sebség. Keressük a food truckot. És még zöldünk is van, mekkora király, ott van valami. Ja, meg is jöttünk. Ilyen volt, mint gondoltam. Melyik is a miénk? Nem magunkkal visszük. A pluszt rendelés, akkor az kő. Mínusz 5 perces elkészülés időben van, meg rá is nem tudok, hogy kész. Az baj. Rossz elővezet. Sziasztok! Egy 9.34-esért jöttem. Köszi, sziasztok! Interspárt. Inters, mondjuk nagyon leviszel. Úgyhogy elgondolkodom rajta. Csak férjen be.
Az lesz a vicces, hogy férjen be a Tatyiba. Mit kért? Hát... Van benne egy ücsi. 2 literes, ennyi. Nem tudom, hogy be fog-e férni. Jó kérdés, meglátjuk. Ha már elfogadtam, megnézzük. Mizbezze. El kéne menni valahogy a túloldali sávba, hogy elkapni ezt a zöldet. Ezt nem fogod. Az út megvan, csak nekem túl hosszú és türelmetlen vagyok. De már úgyis piros lett, úgyhogy a kövizvelet meg lazán elérem. Felpattintottam. Melyik az egyenes? Aha, ez lesz az. Itt megállok. Ó, de jó, itt van a tetőlámpa, mármint hogy felagasztva a kereszteződés, vagy legalább látom, mikor zöld. Muszáj elkaptam ezt a címet, mert vissza-vissza felé. Nem motorozsa vagyok, úgyhogy ha nem fér el, ez nem az én hibám. Lelkiismeretem tiszta lesz motoros módban. És úgy. Meg is álltunk. Bemegyünk gyorsan a csomagért, addig itt hagyjuk a cuccot. Ezt csókolom. Az a pack, hogy 2 zacskót kaptunk. De konkrétan ide visszük az egyik kaját, úgyhogy szedjük a tatyit, berakjuk a spát és kiveszünk a kaját. Mert azt szinte azonnal látjuk. Ezt meg szinte nem. Ezt meg is tudom, hogy rakjam be. Egyszer. Pia meg így fél csak be. 2-szer, akkor így rakom be. Úgy. Micsoda matek, csak a cipzár. Már nem a régi. Mondjuk a táska se. Micsoda logika. Tuff. Bárhol is van ez a Gépész utca 12. Valami művelődési házra kell menjünk. Nem tudom melyik az. Hát, hogy az. Nem kigurulok. Gépész utca 12. És valamilyen közösségi ház. Hát. Megnézzük, hogy ez melyik. Ez a 19. Jó? Hát az ide visszük, akkor konkrétan a sarokra, jó, meg vagyunk. Ennyi időre kivenni, semmi se történt. Mázdin van. Ez szerencsére Mázdi. Meg sem volt fűtve akár. Mármint, hogy így nem lett meg.
Online Prima Express. Adott hozzá még 2000, el kell utasítsalak, apa. Olyan helyre kell vinni, ahol út nincs. Úgyhogy ez offos. Ez offos, apa, ezt én sem vinnem ki. Szerintem egy voltos nem fogja kivinni neked. Akármennyire is akarod. Inkább romoljon, érted a cucli. Szarok bele. Statisztika, de nem teszem tönkre a motoromat. Járatlan útra. Mert így is nem férek bele a táskával, hova rakjam. Kocsival lennék, de nem kocsival vagyok. Megkezdem tolakodni egy kicsit. Vinni. És meg a zöldre odaérünk. Így, tökéletes. Hát ez még rózsaszín. Ráadásul ez csak a gyalogos forgalmat engedi át, és nincs gyalogos forgalom. Úgyhogy dupla felmérés után kijelentettem, hogy ez egy szabályos rózsaszín. Kifogtuk a buszt. Kár, hogy le kellett mondjak egy címről, de mit tudjak csinálni. Ez is egy kollega, rengetegen vannak itt térden, nézd meg, ott is a Fudoratatyi. De a telefonján meg a Volt applikáció pörög. Persze a bónusz van ma is 8-ig. Azt hiszem 8-ig, nem tudom meddig, mindjárt megnézzük. Most egész napos bónusz, hát ezt most nem tudjuk. Címben vagyunk. Még kérek elnézést. Vagy de, meg tudjuk, csak máshogy. Keres plusz pénzt. Igen, ma 11-ig. 30%. Holnap este 8-ig. Még plusz 30%. Hát ha jó itt a forgalom, akkor maradhatunk. Meglátjuk, hogy jön ki a lépés. Mikor szombatot már megnézzük Pestre is, hogy mennyit ad. És hogy? Ott kell jussunk a tárnokin. Akkor még egy lámpát kell túléljünk. Ezen felül, ami most zöld. És
Na mondjuk amekkora a sor nézem, úgy pirosodik. Pirosodik is, nem értünk volna a végére. Csak motorra. Természetesen az a simán. Na se baj, elővesszük a vármegye bérletet. Sziasztok, itt a Merkur etető egység. Nemzeti kajaszállító és nem tudom milyen védelem. Éhség elleni védelem. Ja, nem itt, hanem a kövénél, de kis cseles. 7 utca van itt egymás mellett, nagyon cseles. Én még éppen, hogy elférek be, jön egy kocsi. Na, ide is megjöttünk. Na még amíg bírja az aksi, menjünk tovább. Vissza Paris Gyros, az igen, de legalább kész van. És elvetted? És adtál egy alacsonyabb tésztaházt? De hagyd ne mondjam, milyen civaj baszki. Ekkora égeci, volt egy 1600-as tök jó faszas, adott érte egy... Ó, kenyér. Ekkora egy csicska gyász vagy. Applikáció, pedig egyből rányomtam. Ekkora egy csicska gyász ez a volt, láttátok? Pedig rányomtam, hogy ez az enyém kell legyen. Lássuk kesztyű nélkül, úgyhogy tudja, hogy rányomtam. Arra esélyelek, sanszod, akkor menjünk. Na uram bátyám, hol akarsz átfutni? Valaki már dudál mögöttünk, ja, mert ott hirtelen a záróvonalon fordult be valaki.
kocsival. Ez ciki. Telefonom meg mostanában 5. jelen pillanatban. Futár kollega, vagy roller, ezt nem is láttam itt. Nem tudom, hogy megéri-e, vagy sem. De nézem, tolja inkább. Nem tudom miért, mert a gyalogos, vagy lemerül. Ki tudja. Jól kibaszott velem. Volt itt 2 rendelés, csak egyet adott, és most mehetek a Max Kitchenbe. Ami így is úgyis vasutas. Mondjuk nem, ha arra lentről megyek, igazadban. Tudjuk kerülni ezt a fajta problematikát. Igen, töltés. Ez nem árt. Mindenképp jobbra Max Kitchenezni akarom. Várnak meg, úgyhogy menjél apa. És a Toyota után megyek azonnal. Lámpát, ezt muszáj kikerüljük. Jó, vannak ide nagyon lassan, és engedik a gyalogost, jó? Arról nem ütnek el, jobbról se jó. Kíváncsi vagyok, hogy merre kell vigyem majd tovább, aztán fölfeled nem vagyok benne biztos. Sziasztok! 618-as el is vittem, sziasztok! Ja, fölfele viszem. Hoppara! Egy kis csomag. Hát oda tésztes a helyén maradt, ahogy beraktam. Profin vezetek. Még ilyen kanyaros utakon is. Azért látjátok itt a felvétel. Ott volt, ahova leraktam ugyanabban a pozícióban. Attika azért profin kanyarozik.
hullámzik. Mögöttem senkinek se lenne hány ingere. Csak élvezni az utazást mesterséggel és intelligencia által irányított járművel. Ebbe türemkedünk, ma másképp nem engednek be minket. És csináltunk egy GPS-t addig. Nem csók, szóval most az a kérdés, hogy vonaton túl van, vagy sem. A Bogolynál körülbe menjek. Azt mondta, még a vonat előtt van az. Egy sorstárs, csak lassan így veszi be a kanyarokat. Ja, már ő is el akar kanyarodni, aha. Értem már. Na jó, az ilyen utakon már azért én sem tudok mit kezdeni, szóval a kanyarokat megoldom. Bősséggel, akár sebességgel is. A centrifugális elő a barátom. De centripetális is. De ezek. Az összes fekvőrendőrt gyűlölöm. Legalább nem jött volna a vonata, mégis erre kellett volna menni. Názni. Be a Zsák utcába. Ugye más opciónk nem lesz úgyse. Kettős könnyebbet. Szerintem ez lesz az. Meglátjuk. Pipa. Az a durva most kavárba, mert ilyen jó idő van. Fel van húzva, akkor fázok. Fázok, izzadok. Melegem. Egy helyben sokat nem állhatok. Mert persze, de már át kell menni a két vasúton. De jó fej vagy. Abban az utcában mindig annyian rendelnek. Hogy nem is értem, hogy válj. Én kapom az összeset szinte. Ha egy nap itt vagyok, akkor nincs az Isten, hogy abban az utcában nem menjek be. Csér utcába. Komoly. Most viszont tuti valahol lesz vonat. És itt dupla vonat van. Dupla szopás. Á, most oldódott fel, király. Na, akkor csőgáz, gyerekek. Egy dupla sanszunk van, hogy jönni fog a vonat. Aztán fúj a szél már megint. Most legalább ide
az elejére jövünk csak. Már várnak is ránk, ezt már szeretem. Hali! Nem várnak, csak füvet nyílnak. Ez is jó. Jó étvágyat hozzá! Szép napot, szia! Hova tovább? Ennyit erről. Érd jó lakott. Magasan, már viszont közepesre azért. Nézem, hogy ennyit erről. Lábam is görcsöl, rosszul pattantam fel. Oldalt egy kis inszalag valami. Nem tud rendesen nyiknyakkolni. Itt már jó az út. Csérbe ritka rossz. Az igen, konténertelek. Na, addig fél egy van. Mikor kezdtük el? 11:20-kor körül. És 12:26, nagyjából egy órája nyomjuk. Ja. Az eddig még csak egy óra. Annyira bíztató vagy nem bíztató a nap. Ezt még nyilván nem adta hozzá. De figyelj, 5000 feletti órabér megvan érden, az már jónak számít. Közben csipok, hogy van cím. Újra Max Kitchen? Hát jó legyen. Megyünk egy újabb Max Kitchenhez. És elvisz a halálfaszára, de igazából elfogadjuk meg. Teljesen mindegy. Közepes már a rendszer. Lassan gurulhatunk be a fővárosba. Aksi, hogy bírja? Legalább érdet kibírjuk ki. Király. Most van ilyen 50-40%-on. Tanulóst azt megelőzzük, mert ha esetleg jobbra jönne, és abban nagyon lassú menet lenne. De nem jobbra jött, jó. Csak akkor ért át, amikor visszapillanatom, amikor most így belenéztem, és mondtam, hogy nem. Ez a titkos fal. Kirakta oda a rollerét útba. Jó, ez nem ármas roller. Akkor mindegy. Van 5%-on van a kicske. De sokkal nem van errefele.
Nagyszerű. Meg vagyunk. Pont most zöldül be a rész. Ez szuper. Pontja jön ki a lépés. Csú, de trágya illat van. Elkezdték a földeket trágyázni? Az fasza lesz. Kaptunk egy kommentát, hogy evőeszközt hozzá, légy szíves, köszönöm. Hát nem tudtam hozni evőeszközt, mert nincs ott evőeszköz konkrétan. Nekem hiába írod ezt, főleg amit már felvettem. És ezt részvétem. Az baj. Ez a 15-ös, remélem a kő lesz a 13-as. Ez lesz az, jó, rossz helyen nem vagyok. Próbáljuk addig még egyszer megcseregni, de nem foglalt. De így bedobom én az irodába. Szarok bele. Bemenekülnek a munkások, mindjárt látják, hogy nem dolgoznak. Ja, elfutottam. Sziasztok! Egy bizonyos Lászlót keresek. Ott van bent, csak nagyot hal. Oksa, köszi! Szia! Jó étvágyat, Hali! Jó tipp volt, telefonál. Megértem, hogy nem tudja felvenni.
veszem fel. Utána voltam, Max Kitchen. Még egy Max Kitchen. Bejadva már. Folyton szeretsz Max Kitcheneket adni. El akarom kerülni a lámpákat. Az igen. Azért. Nem akarom elkerülni a lámpákat, végig megyek így mezzeleg gyorsabb. Megkerülhetni a lámpákat, de útidőben nem leszünk gyorsabbak. Csókkal jöttem meg. Neki pont jól időzít. Jó, mélyebbre azért nem gurulok, mert el fogunk esni. Vagy hajolok. Főleg törött kormánycsapádjal. Azóta nem volt ide elvinni szerelőhöz. Ezt a részét kell vittatni. Nagy bedőlést nem merek tenni. Itt maradt egy propaganda plakát, jobb oldalt, fent érdekes. Egészen se veszem az ilyen. Egy szabadabb világ felé tartunk. Hál' Istennek. Majális 10-től 3-ig. Az milyen majális érd? Kapsz már észre, ez 3 órás vagy 5 órás majális. Fúj. Valami esti buli vagy valami koncert, egy ilyesmi. Régen utcabál volt ilyenek. Hol a régiek? Azt akarom vissza. Balatoni utat meg lezárni, azt utcabált rá. Most az lesz, hogy arra megyünk tovább, lefele kell mennünk. Menni jönnek a virágok.
megállunk, mert arra megyünk visszatól. Hat Doritos kólát viszünk, az igen, ezt szeretem. Ali! Közke! Mikor a legjobb futának adja. Látom. Érdekes, hogy pont egy motorosnak adta. De hát ez van. Hadgyaritos kóla. Kemény. Reméljük nem törik össze. Igazából be lehetett volna szépen csomagolni papír zsebkendőkkel, meg szállítával. Ne törjen össze, de hát ennél óvatosabb nem tudok egyszer elmenni. Na hajrá! Gyünk a halál tökére. És hogy itt kikocskálok. És tökéletes a vágása a lámpáknak, illetve a körforgalomnak. Mennyi bogár támad, meg jó, hogy föl van a plexin. Reméljük, hogy nem törik össze. Na apa, megvárod még a szomszédot is? Legyen. Várd meg. Ki vagyok én, hogy beleszóljak. Ez csak elütött volna. Csörögnek, úgyhogy ez jó jel. De szerintem 2-3 fixen épp. Ez a legjobbkor, azért néz körbe máskor apa. Hogy a kutyák bánják. Mikor elsőbséged van, akkor is. Beelőzzük itt a népeket. Esélytelen, hogy hamarabb leforduljuk a körforgálnál, megyünk egy esélytelen fokkal minőségi útakra. Ha ők még nem látnak, akkor nem lesz a bózöld. Nem rossz az öbömös, de egy BYD-t azt jobban elfogadnék. Minőségibb, tovább tart, és luxusabb hatása van. Meg a hangos gagyi. Kellett kompenzáljon, mert egy kis motor lehagyta. Az baj. Az baj, apa. Tudod, nem a kocsi teszi az embert, hanem a sofőr teszi a járművét.
Nyiki. Nem megyünk tovább arra, mert ritka szar az út minősége. Akármennyire szeretné. Majd lefordulunk akkor, amikor már muszáj lesz. Hát a Hortobágyi út után kell valamikor. Érdemes lefordulni. Kőnél lekanyarodunk, opciónál, ami itt lesz. Saroképületnek tűnik. Mindegy, melyik utca bejárat. A saroképület, ez a lényeg. És megjöttünk. Pipa. 10%-on vagyok, gyerekek. Úgyhogy elköszönök lassan. Itt még megy a munka bőrdögivel. Nem kell aggódni. Nem lesz problematika. Viszont még, hát nem tudom, kísérjetek el a pizzásig. Ezt csókolom. Elköszönök. Megyek még egy-két kört jó pénzért. Szóval közül, hogy itt voltatok egy ebédre. Legközelebb nálam lesz az Aksi Park, azt nem lesz ilyen probléma. Meg hát majd találkozunk úgyis hétvégén. Ha tetszett a videó, de ha nem, akkor is csapass egy lájkot. Meg mindenképp iratkozz fel, kérlek. Csak egy kattintás. Neked meg nem esik semmibe. Azt jönnek még a tartalmak. Kíváncsi leszek, mikor lesz meg az első esésem. Így kamerába. Na, minden esetre puszi pasi, ne felejts el feliratkozni. Ha jó jársz, hogyha fel vagy, te is hidd el. Aztán minden szép napot, jó pénteket everybodynak. Csúma mindenkinek.